Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és mint tudjátok, én kontrollerek szervizelésével foglalkozok főként, és most az egyik ügyféllel koprodukálva megépítettük a mondhatni álmaim kontrollerét, ami épített kontroller, és ezt szeretném nektek bemutatni. Amit tudni kell a kontrollerről, hogy kapott egy GuliKit 720-as szettet, ez a DualSense Edge és a Xbox Elite 2-nek a szerelemgyerekének lehetne hívni. Itt állítható analógok vannak, aminek a feszessége állítható, illetve cserélhető analóg kupakok, illetve kapott egy Extreme Rate Spark kitet, amit most mindjárt be is fogok mutatni, hogy mit is tud. Első körben bemutatom nektek a GuliKit 720-nak a szettjét. Itt azt kell tudni, hogy ezek a kupakok, ezek eltávolíthatók, középen van egy kereszthornyos csavar, és azzal állítható az analógnak a feszessége, 3 tekerés felfele, utána van a 0 és 3 tekerés lefele, körülbelül ezt így kell elképzelni, és hogyha betekered teljesen, az a legfeszesebb, érezhető ellenállása van az analógnak, és ahogy visszatekersz 3-at, 1, 2, 3, az az alap standard analóg, ami mindenki másnak van, és ettől még le tudsz menni 1, 2, 3-at, és akkor kapsz egy nagyon-nagyon finom mozgású megoldást. Ezt tudja. A kupakok szabadon választhatók, szabadon cserélhetők. Ha megnézed, van egy horony, oda be tudsz nyúlni, és akár egy ilyen extrém hosszú analógot is be tudsz rakni, analóg kupakot is be tudsz rakni, és ahogy neked tetszik, úgy cserélgeted. Nagyon jó gumírozott kialakítása van, egy fém karimája, hogy azért egy kicsit adjon egy kis dizájnt is neki, és a legrövidebb kupakokkal most összeszerelem. Egy határozott mozdulattal ráilleszted, és egy kattanást fogsz hallani, akkor van a helyén. Jó, lesz erre egy részletesebb videó is hamarosan a csatornán, de most úgy gondoltam, hogy megmutatom így egyben. Ez egy PS5 és egy PS5 Edge kontrollerbe való szett, viszont van ehhez Xboxhoz is variáció, Xbox Series kontrollerbe is bátran be lehet építeni. Amit tudni kell erről a szettről, hogy ez egy TMR-es elven működő megoldás, ugye a drift problémát ugye itt már kiküszöböltük. A következő, nem tudom mennyire tudjátok, az Extreme Rate felkeresett engem december végén, hogy kaphatunk 10%-os kupont a termékekre, illetve majd fognak küldeni egy-egy terméket bemutatásra. Ez még nem az, de előtte már egy kedves megrendelőm, mert koprodukálva ugye megrendeltük a termékeket. Itt már csak a visszamaradt alkatrészek vannak, ami még ebbe még belekerül, az ez a 2 darab kiszerelt analóg, amit a kontrollerből szedtem ki. Ugye így mindent fogok és visszaküldök a tulajdonosnak, de ez most ebben a formában nem is lényeges, hanem nézzük meg magát a Spark kitet. Ahogy látjátok, ez extra karokat tartalmaz, így használod a másikat úgy. Mondok egy példát, amikor távcsővel ránagyítasz mondjuk valamire, akkor használod a hosszú utat, mert vannak olyan játékok, amiknél mondjuk nem ugyanazt a távolságot adja be rövid benyomásra, mint teljes benyomásra, de a jobb klik az csak arra lesz jó, hogy lőj vele éppen. Ez egy példa. Rengeteg játék van, ti is tudtok biztos erre jó példát, hogy hol használható ez, de már csak alapból az a megoldás, hogy egy reteszelő funkcióval bármikor választhatok, az szerintem fantasztikus. Nézzük meg ezt az Extreme Rate Spark kitet, magát a gombokat, ehhez számítógépre kell csatlakoztatni, vagy PlayStation-re. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Jó, itt lenne maga
az összeszerelt kontroller, és ugye a laptop a háttérbe. Első körben csatlakoztatjuk PC-hez vagy PlayStation-hez, és már meg is jelenik a kijelző. Dupla gombnyomással a felső funkció gombbal tudunk a profilok között váltani, 8 profil van összesen. A profilnak ugye 4 oldala van, ugye ez a 4 gombot ábrázolja. Ha megnyomjuk hosszan az adott profilba, amiben be vagyunk lépve, akkor elkezdenek villogni a karok, először is a K1-es kar. Itt ki tudjuk választani, hogy milyen funkciót szeretnénk hozzárendelni. A TK az ugye a touchpad, ennek a lenyomása, fel, le, jobbra, balra, kör, bármi, és most azt fogom csinálni, hogy ezt beállítom körre, az alsó 2 gombbal pedig lapozni tudunk, hogy melyiket szeretnénk használni. Ugye itt látjátok, amelyik villog éppen azt állítjuk. Most de egyet R3, L3, L1 mindent lehet állítani, ez mondjuk legyen háromszög, ez legyen egy négyzet, ez pedig legyen egy... Mi volt az utolsó X? Na, szóval ez pedig legyen egy X. Amint megvagyunk, 3 másodpercig hosszan nyomjuk, ezzel nyugtáztuk magát a beállítást. Most rácsatlakozok, hogy lássátok a háttérben. Ha megnézitek, ugye alapvetően ugye itt nyomkodom a gombokat, de ebben a beállításban már itt is működik. És ami a legjobb, hogy most ugye ez az 1-es profilban van, átlépünk a 2-es profilba dupla klikkel, ugye ott már nem lesz jó, egy másik játékra be tudjuk állítani azt. Most visszamegyek az 1-es profilra, ugye ez teljesen körbe kell menni, és ezeket a beállításokat ugye bármikor tudjuk módosítani, de mi van akkor, hogyha mi ki akarunk egy komplett profilt törölni, nem szeretnénk ezeket a beállításokat tovább használni, akkor a háromszög, a kör, a balra és a felnyilat egyszerre megnyomva, pluszba az L1, R1-et, egy teljes resetet kap az adott profil, tehát ezzel a 2 ujjaddal megnyomod azokat a gombokat, plusz a hátsókat, és ki fogja írni, hogy reset. Látjátok, a reset ki is írta, kitörölte, és már nincsenek is hozzá rendelve, de le is tudjuk tesztelni. A maga ezeknek a hátsó gomboknak a beállításáról és a kalibrálásáról rövidesen ennyit, amit még tud, az, hogyha a menügombot hosszan nyomod és a K1-et 5 másodpercig, akkor egy tesztüzemmód jön be, itt le tudod tesztelni az összes gombot, ki is írja, hogy éppen mi aktív, mi van lenyomva, ez ugye szervizes szempontból fontos, hogy az eszköz látja az összes gombot, ugye ezt én raktam össze, én ezt ahogy végeztem, le is teszteltem, 10 másodpercig így hagyva ebből a menüből kilép. Ami a legnagyobb feature szerintem, az pedig a ravaszgombok. Ahogy látjátok a háttérben, a ravaszokat, ahogy lenyom, ugye ahogy halványodik, megpróbálom átállítani oda a fókuszt, tehát ahogy lenyom, ugye az erőssége, ahogy halványodik, úgy működik, de hogyha átkattintom mouse klikkes megoldásra, akkor ahogy lenyom, egyből 100%-ra áll be. Ez egy FPS játékokhoz nem győzöm hangsúlyozni, hogy mennyire jó feature. Én nekem ezt tetszik legjobban. A hátsó gombok is jók, meg tényleg aki szereti a markolatgombokat, azoknak ez nagyon jó fog jönni, de már csak azzal, hogy ez a mouse click rajta van, engem már megnyert ez a set. Talán mindent elmondtam róla, ami módosítás lett rajta. Nincs neki külön tápellátása, a PlayStation-nek vagy a PlayStation kontrollernek az akkumulátorát használja. Én azt gondolom egyébként, hogy nagyon igényesen néz ki, ez egy nagyon jó megoldás, és ha neked is tetszett, akkor megtalálhatod a kupont a leírásban hozzá, egy 10%-os kedvezményt kapsz a vásárlásokból, és igazából nézz szét a többi termékeik között is, mert nagyon jó kiegészítőik vannak az Extreme Rate-nek, és ugye ebben támogatod is a csatornát, hogyha ezt a kuponkódot használod, amit nagyon szépen köszönök. A beépítéssel is kereshettek, ha esetleg nem szeretnétek ti magatok beépíteni,
Kicsit később fogok majd róla videót is készíteni a komplett beépítésről, de van fent egyébként az Extreme Rate oldalán is számtalan beépítési videó, az alapján simán meg lehet csinálni. Egy forrasztópálka kell, az nem ennyire bonyolult, mint egy komplett analóg csere, igazából itt csak rá kell forrasztani egy-egy pontra. Na, gondoltam, megmutatom a szerelés legnehezebb részét. Be kell építeni ezt a szalagot. A BDM 030-nál és 40-nél ide kell forrasztani, 50-nél ide kell forrasztani, illetve ezt a zöld szálat kell csak átkötni ide. Igazából ezt mindet a leírása is, vagy a videója is adja, be kell forrasztani az R3-at, a GND-t, igazából ennyi, ami beavatkozás kell forrasztópálkával, ezt követően már csak simán kézzel szerelhető minden. Ha tetszenek a videóim, nyomjatok egy lájkot, ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Ez volt az Extreme Rate Spark egy GuliKit 720-szal. Sziasztok!